az nem tudom, akkor bementünk-e, amikor húsvét környékén, nem tudom már, hogy nem húsvét volt, hülyeséget mondok, csak az a lényege, hogy ilyen baszak nagy kötött a sonkával. Igen. Itt voltál? A sonkafarkason mindenki itt volt. Nem ugrott az a baj. Olyan hát. Megveszem a sapkát, mert nem tudok ezt tudni. Hát adá! Bazd meg, hogy játszik. Miért nem beszélsz a túlval csinálni? Mert ez jobb kamerát csinál. Én nőies dobás. Nem ugranak, szerintem mindenki. Tehát tudják, hogy nincs neked. Ja. Sofinak a repülőgépes nyomája, hogy legbiztonságosabb járni a repülőgépen, még egy sem alattam. Basszus, mennyi bejöttek. Dobjatok! Videóra veszem. Videózol? Aha, videózok, dobjatok. Te soha is videózik. Nem baj. Akkor dobáljon még valaki, ha akar valaki. Dobjátok jó magasra. Még egyet. Még egyet. Csak itt nem szeretem annyira. Miért? Nem tudom, nekem olyan degeneráció. Olyan, mint én. Rájtett lyuk személyre köztem, is? Sikerül? Aha, ilyen hátas dob. Dobjatok még! Elfogadom meg, azt találtam meg? Igen, úgy látom. Fiatal egyébként az a farkas meg. Nem baj neki. Nem baj, hívtam most a többieket, tudod. Jönnek még. Dobják azt, hogy... Dobjatok! Nem dobjátok. Hova dobja? Nem így kell itt. Magasabbra! Nem ugranak. Akkor dobál fel nekem, az is jó. Szuper vágás. Ja. Csak a felítót bevenni. Ugye megkóstolok én is. Nem tudom, jól még egyébként. Nem friss. Séhen kúrál. Mögött a farkasról során. Megkóstoltam. Ezek a szemek, hogy mindig eleszed a dolgokat, hogy van ilyen. Igen, a full van nyelva. Nem én mondtam. Most ennek a bámbusznak mutatok össze. Itt így tágult pupillásnak hasonló, nincs semmilyen jelen. Na, dobtok még? Nem tudom, most ezek a kinyúltak. És a párizsi. Nem. Ez a tiszta grafikus pár jó. Még le is írva. Magasabbra dobjátok. Mit érsz egyébként pár fiat? Most onnan nem tudom, mit látsz a rakásdróton keresztül. Nagyon jókat. Én meg beraktam a mobilt. Aha. Jön a drága fakar, aztán még egy pár. Kicsit fekete, de nem baj.
Na? Na, de hallgatom. Valaki tüntetőleg látszol. Nem alacsonyodik. Meguntokat. Repülőfolyakat. Megpróbálja esetleg? Megpróbálja? Próbálja. Jó, magasra. Dobjátok magasabbra? Elég magasról? Nem. Igen, tetves Párizsi települ. Sőt, hogyha frissen etették őket nyullal, még akkor is ide jönnek a Párizsira. A változatosság, gondolom. Legalább elnézem, hogy tetszik nekik maga a játék, mert kapja el. Én nekem nagyon tetszik Tacskó viselkedése. Nekem azért nem jön be ez a tacskófarkas, most azért, tehát még alfa is volt mellé, de Hát vagy legalábbis magasrangú, ha nem is alfa. hát alfa volt, most már csak béta szerintem. Nem tudom, állítólag nem ő, vagy valaki azt mondta, hogy nem ő volt soha, csak magasrangú. És az alfa egyszer nem jön ide. Tommandar volt. Aha. Ő csóvál is időnként. Micsoda? Tacsik? Tacsi csóvál még. A tacsi azt tudod. Ő csak nem